Üdvözlöm Önöket! Ebben a filmben olyan tévhitekről, olyan előítéletekről fogok beszélni, amelyek az emberek fejében élnek a pszichológusokkal, pszichológushoz fordulással kapcsolatban. Összegyűjtöttem néhány ilyen előítéletet, ezeket először felolvasom, és utána elmondom róla a véleményemet. Pszichológushoz csak a súlyos mentális betegséggel küzdők, más néven elmebetegek, azaz dilisek, zakkantak, stb. Számos szinoníma van erre a szóra, tehát az ilyen elmebetegek járnak. Ciki dolog tehát, hogyha pszichológushoz fordulunk, meg leszünk bélyegezve és teljes joggal. Pszichológushoz éppen, hogy az egészséges emberek járnak, hiszen az nyilvánvalóan a mentális egészségnek a jele, hogyha az ember képes felismerni a problémáit, ez a realitásérzéknek a jele, és képes szembe nézni azokkal. Egy probléma esetén az egészséges ember számba veszi a belső erőforrásait először, utána pedig körülnéz és megnézi, hogy milyen külső erőforrások állnak rendelkezésére. A pszichológus is ilyen külső erőforrás lehet, amivel éppen hogy gazdagíthatjuk a saját megküzdési repertoárunkat. Az angol száz kultúrában teljesen elfogadott dolog a pszichológus rendszeres látogatása, éppen hogy a lelki egészség megőrzésének a jele és biztosítéka. Következő előítélet. Pszichológushoz fordulni a gyengesség jele. Nem kell annyit lelkizni, inkább szedjük össze magunkat fel a fejjel, akaraterőkkel és megoldjuk a problémákat. Ha pedig mégsem, akkor bizonyára hiányzik az akaraterő. Nem próbálkozunk elég keményen, egy szóval gyöngék vagyunk. Éppen, hogy az erő és a bátorság jele az, hogy fölvállaljuk a saját problémáinkat, hogy szembenézzünk vele. Sok ember egész életében inkább azt csinálja, hogy a szőnyeg alá söpri a problémákat, nem néz vele szembe, egészen addig, amíg aztán teljesen összekuszálódik az élete. Ez lenne az erő. A másik az akaraterő kérdése. Az akaraterő nagyon fontos lehet fizikai teljesítményt igénylő feladatoknál, vagy ami kitartást igényel, de lelki-érzelmi problémák esetén éppen, hogy önmagában az akaraterő nem elég, hiszen sokszor pontosan a problémát nem látjuk, mert nincsen önmagunkra rálátásunk. Ilyenkor szükségünk van egy másik ember tükörtartó szerepére. A következő előítélet. A pszichológus konkrét tanácsokat ad. Egy problémát soha nem lehet objektív módon meghatározni. Az, hogy kinek mi a probléma, mit lát problémának, a személye válogatja. Attól függ, hogy neveltetésünk, élményeink, tapasztalataink, személyiségünk, attitűdjeink, kialakult viselkedés mintáink következtében hogyan értékelünk, mit értékelünk problémának. Ezért nem működnek a konkrét, direkt, receptszerű tanácsok sem. Hogy a pszichológus nem ad receptszerű, konkrét tanácsokat, ugye a döntés felelősségét sem vállalhatja át. A döntés az mindig a kliens kezében van, illetve hát a döntés felelőssége mindig a kliens kezében van. Csak olyan megoldás fog működni, amelynek lehetősége az adott személyben benne van, csak éppen az adott pillanatban ezeket a lehetőségeket éppen nem látja, éppen nem tudja meglátni, pontosan a gondolkodásbeli beszűkülés miatt. A pszichológus új szempontokat adhat, külső, elfogulatlan szemlélőként rávezethet olyan megoldási lehetőségekre,
amelyeket éppen az adott pillanatban a kliens nem lát. Következő tévhit. Amit nem tudunk saját erőnkből megoldani, azt miért tudná egy kívülálló? Erre hasonlókat tudnék mondani, mint az előző előfeltevésekre adott válaszaimban. Egyrészt ugye a szorongás, az érzelmi stressz beszűkít, tehát a gondolkodásunk szűkül be, igazából sokkal kevesebb alternatívát veszünk észre, ha egyáltalán észreveszünk bármit is, mint amennyit egyébként stresszmentes állapotban észrevennénk. A másik pedig a kívülállóság kérdése. Ki a kívülálló? A barátaink, a ismerőseink, családtagjaink ilyen esetben, bár ugye nagyon segítőkészek, de nem biztos, hogy megfelelő segítséget tudnak adni, hiszen elfogultak, illetve hát érzelmileg bizonyos mértékben ugye részesei ők is a problémáknak. Márpedig a realitás érzék megőrzéséhez egyfajta érzelmi távolságtartás szükséges. Ugyanakkor a pszichológus alapattitűdjei, a elfogulatlan, ítélkezésmentes hozzáállás, az empátia, a nyitottság egy olyan embernek is segíthet megnyílni, aki esetleg a problémáit a barátai előtt éppen hogy szégyelné. A pszichológus fölé rendelt irányító pozícióban van, egyfajta szülő vagy tanár szerepben. Ha így lenne, akkor nem működne. Én legalábbis nem hiszek az ilyenfajta tanácsadás sikerében. Éppen, hogy a kölcsönösségnek kell érvényesülnie egy tanácsadási folyamatban, hiszen el kell fogadni azt, hogy a felelősségvállalás az közös, a munka maga közös. A pszichológusnál egyfajta agymosás történik. Megváltoztatja a hozzáforduló személyiségét, egyéniségét, természetét. A pszichológus, ez nagyon gyakori elképzelés, nagyon gyakori hit, hogy ott valami olyan történik, ami a realitáson kívül áll. A pszichológusnak semmiféle transzcendens képessége nincsen, nem csodatevő, nem jós, és hát nagyon fontos, hogy nem az igazság letéteményese, nem olyan ember, akinek a kezében ott van a bölcsekköve. Minden problémára csak egyfajta megoldás létezik. Nagyon fontos azt tudni, hogy általában sokkal, de sokkal több lehetőségünk van, sokkal több alternatíva, cselekvési alternatíva van, mint azt elsőre gondolnánk. A pszichológusnak pontosan az a szerepe, mint elfogulatlan külső szemlélő, hogy szélesítse az érzelmileg beszűkült gondolkodású ember látókörét azzal, hogy olyan megoldásokra, olyan alternatívákra is felhívja a figyelmet, ami éppen adott pillanatban nem látható a számára. A pszichológusnál folyamatosan beszélni kell, vagy ennek az ellenkezőjét is lehet hallani. A pszichológusnál csak is kérdésekre kell válaszolni, és majd a pszichológus levonja a következtetéseket. Többfajta módszer létezik, már régen nem az egyeduralkodó módszer, mint annak idején, hogy a páciens lefekszik a díványra, egyfolytában szabadon asszociál, vagy emlékeket hoz, folyamatosan mondja, és a pszichológus maximum közben hümmög időnként valamit. A pszichológia nem is tudomány, hiszen a lélek nem exakt dolog, nem megfogható, tehát a lelki működésekre nem lehet érvényes, ellenőrizhető következtetéseket megfogalmazni. Másik hasonló tévhit. A lelki dolgokhoz mindenki ért, hiszen mindenki tud emberi kapcsolatokban működni, mindenki tud beszélgetni. Hát milyen szaktudás hiányozhat ehhez? Egyrészt a lelki folyamatoknak is vannak bizonyos objektív törvényszerűségei, másrészt a pszichológus nem csupán a szakmai tudásával,
hanem a személyiségével, az elfogadó, előbb említett ítélkezésmentes, empatikus hozzáállásával, attitűdjével segít elsősorban ezzel. A pszichológusnál csak a múltról, gyerekkori sérelmekről és a szüleinkkel való kapcsolatokról kell beszélni, illetve a pszichológus csak erre kíváncsi. A valóságban a jelen, illetve a jövő irányultságon van a beszélgetéseken, a konzultációkon a hangsúly. Más kérdés persze az, hogy a problémák megértéséhez, a személyiség alapvető mintáinak a feltárásához szükség van az élettörténet bizonyos vonatkozásainak megismerésére, a korábbi traumák föltárására, ezek feldolgozására. A konzultációs folyamat, illetve a terápia évekig tart. Valójában egyre inkább az irány, hogy ne évekig tartson egy folyamat, hanem sokkal, de sokkal rövidebb ideig, és inkább egy-egy konkrét problémára, vagy kiemelkedő problémákra fókuszáljon a konzultációs folyamat.